Ha kereskedsz kriptóban, vagy most kezded, ez a videó neked szól. Mutatok valamit, amit a legtöbb trader nem ismer. Egy ingyenes oldal, ahol minden eszköz egy helyen van. Nem kell 10 különböző lapot megnyitni, nem kell fizetős előfizetés. Minden elérhető egyetlen kattintással. A neve Know and Trade. Mit találsz rajta? A Fear and Greed Index megmutatja, milyen hangulatban van a piac. A Liquidation Heatmap, látod, hol vannak a nagy likvidációs szintek. A Long versus Short arány megmutatja, merre fogad az okos pénz. Token Unlock naptár, tudod előre, melyik tokenből jön eladói nyomás. Gazdasági naptár, globális hírek, ETF adatok, AI elemzés, mindegy helyen. Ez az, amit én használok minden egyes trade előtt. És miért ingyenes? Mert a Bitunix kriptotőzsde partnerségének köszönhetően, ha regisztrálsz a linken keresztül, az oldal fenntartása biztosított. Cserébe te kapsz egy ingyenes eszköztárat és az első befizetésedre bónuszt. Mindenki nyer. A link a videóban és a Telegramon.